Good evening. Jó estét! It is so good to see you. Olyan jó benneteket látni. You know, it was been 1 year ago Egy évvel ezelőtt volt, that we had this camp. hogy ez a táborunk megvolt. And all the memories are coming back. És az összes emlék visszajött. And I do hope that we are going to have an amazing camp as we had last year. És nagyon remélem, hogy olyan fantasztikus táborunk lesz most is, mint amilyen tavaly volt. Or the year before. Vagy azelőtt. Or the year before that. Vagy még azelőtt. My name is Sebastian Matula. Sebastian Matulának hívnak. Some of you know who I am. Néhányotok már ismer engemet. Little short about me. Csak röviden bemutatkoznék. I've been studying in London the past year. Az elmúlt évben Londonban tanultam. I've been studying theology and philosophy. Teológiát és filozófiát tanultam. And I'm just so eager to come back És annyira vártam már, hogy visszajöjjek, to share with you what I have been studying. hogy megosszam veletek azt, amit eddig tanultam. Because if you study something that touches your heart, you need to share it with other people. Mert hogyha valami olyat tanulsz, ami megérinti a szívedet, muszáj, hogy megosszad másokkal. So, and those of you who don't know me, I'm looking forward to get to know you. Szóval azok, akik még nem ismernek engem, nagyon várom, hogy velük is megismerkedhessen. We can have a good conversation. Jókat beszélgethetünk, We can laugh. nevethetünk, And just have a good time in this beautiful summertime. és egy gyönyörű időt tölthetünk ezen a szép nyári héten. And those of you who know me, És azok, akik ismertek engem, I hope I can get to know you better. remélem, hogy benneteket még jobban meg foglak ismerni. And I know we are going to have a blessed camp. És tudom, hogy egy nagyon áldott táborunk lesz. We are in this week, Ezen a héten we are going to go deep in our studies. nagyon mélyre fogunk ásni a tanulmányozásban. The theme for our camp meeting A tábornak a címe is called Reasons to Believe. az úgy szól, hogy a megkerülhetetlen érvek, vagy másképpen okok a hitre. You see, 5 years ago, 5 évvel ezelőtt I decided to accept Jesus Christ as my personal Savior. elhatároztam, hogy elfogadom Jézus Krisztust, mint személyes megváltómat. I was baptized, Megkeresztelkedtem, and I decided that I am going to become a Christian. és eldöntöttem, hogy keresztény leszek. A year later, I decided to study theology. Egy évvel később elhatároztam, hogy teológiát fogok tanulni. And it was at that time that I understood És ez volt az az idő, amikor megértettem, that if I am going to work with this, hogyha ezzel akarok dolgozni, és ezzel fogok dolgozni, not only to believe this, nem csak hinni akarom ezt, but also to work with it, hanem ezzel akarok dolgozni, I really need to understand what I believe in. igazán meg kell értenem, hogy miben is hiszek. And I need to understand the different objections towards Christianity. És meg kell értenem a különféle ellenvetéseket, amivel a kereszténységet támadják. And I can get this down into 3 main issues. És ezt 3 fő témára tudnám leegyszerűsíteni. It's the existence of God. Az első, Isten létezése. Does he exist? Létezik? If he does not exist, why are we Christians? Hogyha nem létezik, akkor miért vagyunk keresztények? Right? Igaz? It's logical. Eléggé logikus. Number 2 is Második. it has to do with the validity of the Bible. A Biblia hitelességéről szól. Because if the Bible is not a reliable historical document, Mert hogyha a Biblia nem egy megbízható történelmi dokumentum, but as it is, as so many people say, it's just a myth, it's just a legend, hanem ahogy olyan sok ember azt mondja, hogy csak egy mítosz, csak egy legenda, then why are we Christians? akkor miért vagyunk keresztények? We can believe in another book. Egy másik könyvben is hihetnénk. And the third issue has to do with the person of Jesus of Nazareth. És a harmadik téma pedig a názáretbeli Jézussal kapcsolatos. You see, all religions and philosophies have an understanding of who Jesus was. Minden filozófia és vallás megértette azt, hogy ki volt Jézus, But only Christianity de csak a kereszténység az, claims that Jesus was the Messiah and God himself. ami azt állítja, hogy Jézus volt a messiás és Isten maga. And not only that, És nem csak ezt. Christianity claims that Jesus was resurrected from the dead. A kereszténység állítja, hogy Jézus feltámadt a halottak közül. Is this a dream? Ez csak egy álom? Is this something of a legend? Csak egy legenda? Is this something that Christians want to believe in because they want to feel
good? Ez csak egy olyan dolog, amiben a keresztények hinni akarnak, mert jól akarják magukat érezni? Or are there actually rational evidences and reasons to believe? Vagy vannak-e racionális, észszerű okok arra, hogy higgyünk? This is what I want to explore with you this week. Ezt fogom veletek ezen a héten felfedezni. And even though you may be a Christian, És noha még keresztény is vagy, this is going to be, I believe, uplifting for each of us. remélem, hogy mindannyiunk számára felemelő lesz. This is what Apostle Paul says. Ezt mondta Pál apostol. That we need to build up each other as we see the day of Jesus come closer and closer. Hogy egymást kell építenünk, ahogy Jézus napja egyre közelebb és közelebb van. And I believe that this is going to be interesting to you who may not be a Christian. És remélem, hogy azoknak is érdekes lesz, akik talán nem keresztények. So now you can hear another side of the story. Szóval most meghallgathatod a történet másik oldalát. You can hear about the story about maybe there is a God who exists. Meghallgathatod a történetnek azt az oldalt, hogy talán lehetséges, hogy Isten mégis létezik. Maybe science Talán a tudomány does not disprove God, nem cáfolja Istent, but instead gives us absolute amazing reasons to believe that there actually is a God. hanem gyönyörű érveket ad arra, hogy van egy létező Isten. And perhaps Darwinism. És talán darwinizmus. Instead of being a scientific truth, Ahelyett, hogy egy ilyen tudományos igazság lenne, is perhaps just a philosophical supposition. lehet, hogy csak egy filozófiai feltételezés. And instead that modern scientific discoveries shows us something else. És lehetséges, hogy a modern tudományos felfedezések valami mást mutatnak. So friends, I am looking forward to this. Szóval barátaim, ezeket már nagyon várom. And you know, I want to jump to the next presentation, but we need to do this one now. És már a következő előadásra szeretnék ugorni, de még most először ezt meg kell tartani. Now before we do it, you may ask the question, Sebastian, why are you doing this? Mielőtt elkezdjük, talán megkérdezed magadban, hogy hát Sebastian, miért csinálod ezt? It was Alexander Pope, the English poet, who said, Alexander Pope volt az angol költő, aki azt mondta, only fools rush in where angels fear to tread. csak a bolondok rohannak oda, ahova az angyalok nem mernek lépni. In other words, Más szavakkal, Sebastian, why do you want to challenge your faith? Más szavakkal, Sebastian, miért akarod a hitedet kihívás elé állítani? And why do you want to challenge my faith? És miért akarod kihívás elé állítani az én hitemet? Well, I have news for you. People outside, Vannak híreim számotokra, az emberek kint, they have a lot of questions. nekik sok kérdésük van. And I believe that we need to answer as much as we can all of those questions. És hiszem, hogy olyan sok kérdést meg kell tudnunk válaszolni, amennyit csak lehet. And I believe that we can be fools when it comes to these issues. És én azt hiszem, hogy nem szabad, hogy bolondnak tartsanak bennünket, amikor ezek a témák előjönnek. Now this week I want to invite you to an enormous journey. Ezen a héten egy óriási utazásra szeretnélek benneteket hívni. Wherever you may be in your walk, Akárhol is vagy a te utadon, wherever you may be in your religious identification, akárhol is tartozz a te vallási önazonosságodban, I want to invite you szeretnélek meghívni téged to this journey. erre az utazásra. This journey that I've been taking for the past 4 and 5 years. Erre az utazásra, amit az elmúlt 4-5 évben tettem. A journey which is called Reasons to Believe. Egy olyan utazásra, ami arról szól, hogy okok a hitre. Where we are examining life's single most important question. Amikor az élet egyszerű, legfontosabb kérdéseit fogjuk megvizsgálni. The meaning of life. Az élet értelmét. Because if life is meaningful, Mert hogyha az életnek van értelme, and there is a way to know how we know that life is meaningful, és van egy útja, módja annak, hogy hogyan tudhatjuk meg, hogy mi az élet értelme, how many of you want to know what that life may be? hányan szeretnétek tudni azt, hogy miről szól az élet? All of us want to know. Two hands. That's right, Sean. You 2 hands. All Két of us kézzel are. kéne jelentkezni, mindannyiunknak tudni, akarni kéne. Because we want a life that is meaningful, and if there is a life that is meaningful, Mert akarjuk, hogy az életnek legyen értelme, és hogyha az életnek van értelme, then we want to have it. akkor ezt szeretnénk megkapni. So let us start our journey. Szóval kezdjük el az utazást. Bon voyage. Jó utat! Bon voyage. Jó utat! And before every single presentation, I want to start with a short word of prayer. Minden egyes előadás előtt szeretnék egy rövid imát mondani. So let us kneel, not kneel, but let us come and pray together. Szóval imádkozzunk most együtt.
Father in heaven, Mennyei Atyánk, we come together on this beautiful summer day összegyűltünk ezen a gyönyörű nyári napon, where we are going to explore life's biggest questions. amikor az élet legnagyobb kérdéseit fogjuk felfedezni. And Father in heaven, please lead us in this journey. És mennyei Atyánk, kérlek, vezess bennünket ebben az utazásban. We pray this in the name of Jesus. Jézus nevében imádkoztunk. Amen. Amen. Please be seated. Foglaljatok helyet. I don't know if you have seen the movie, Nem tudom, hogy láttátok-e a filmet, but at the start of the movie Gladiator, de a Gladiátor kezdetén the Roman army general Maximus, a római hadseregnek a parancsnoka Maximus he says, azt mondta, what we do in life amit ebben az életben teszünk, echoes in eternity. az örökkévalóságon át visszhangozni fog. What we do in life Amit az életben teszünk, echoes in eternity. az örökkévalóságon át visszhangozni fog. You see, this is a saying that has become very, very popular. Ez egy olyan mondás, ami nagyon népszerűvé And it vált. has become a very catchy Egy statement nagyon megfogó állítás. because it makes sense Mert van értelme. and people understand És az it. emberek megértik. Our choice and the deeds we do Azok a cselekedetek és azok a döntések, amelyeket meghozunk és megteszünk, do have an impact not only on our lives, azoknak nem csak a mi életünkben van hatása, but other lives as well. hanem mások életére is. But I believe this, De a következőt hiszem, that my life and the choices that I am making in this life hogy az én életemben hozott döntések not only affect this life, nem csak erre az életre vannak but befolyással, they affect eternity as well. hanem az örökkévalóságra is befolyással vannak. The life of the hereafter. Az ezutáni életre is And I believe befolyással that vannak. this life És hiszem, hogy ez az élet is just a preparation for something else. ez csak egy felkészülés valami másra. For a preparation for the world to come. Ez csak egy felkészülés egy olyan világra, ami el fog jönni. I believe that there is someone who is bigger than me. Én hiszem azt, hogy van valaki, aki nagyobb, mint én. And no, I'm not talking about Cristiano Ronaldo És nem Cristiano Ronaldoról beszélek. or anyone else who may have come out of the cosmetic surgery, Vagy bárki más, aki a kozmetikus sebészeti beavatkozásról kijött, who have been pumped up in steroids. akiket szteroidokkal telepumpáltak. Friends, I'm not saying that Cristiano Ronaldo is like that, Nem azt mondom, hogy Cristiano Ronaldo ilyen lenne, but you get my point. de azt hiszem megértitek, hogy mire gondolok. I am here, of course, speaking about transcendence. A transzcendensről, a természet felettiről szeretnék beszélni. I am speaking about spiritual dimensions. A lelki dimenziókról, What we do in life amit ebben az életben teszünk, echoes in eternity. az örökkévalóságon át visszhangozni fog. I would personally like to change this. Személy szerint szeretném ezt megváltoztatni, Change this sentence for the sake of our message today. ezt a mondatot az üzenet érdekében, And I want to say this. és a következőt szeretném mondani. What we do with the truth Amit az igazsággal teszünk, echoes in eternity. az örökkévalóságon át visszhangozni fog. What we do with the truth in this life Amit teszünk az igazsággal ebben az életben, echoes in eternity. az örökkévalóságon át visszhangozni fog. I read an illustration. Olvastam egy illusztrációt. Two men had an argument. Két férfinek volt egy beszélgetése. To settle the matter, És azért, hogy megoldják az ügyet, they went to a Sufi judge. elmentek egy szufi bíróhoz, And the plaintiff made his case. és a felperes előadta az ő ügyét. He was very eloquent. Nagyon meggyőző volt. And he was very persuasive. Nagyon felkészült. When he finished, Amikor befejezte, the judge just nodded a bíró csak így bólintott, and said, és azt mondta, "That's right, igen, ez rendben van. that's right, Ez igaz. that's right." Ez igaz. On hearing this, the defendant said, Ahogy ezt hallották, akkor azt mondta az alperes, "Wait a second, judge. bíró, várj már egy percet! You haven't even heard my case Még csak yet." nem is hallottad az én esetemet. So the judge said, "All right, stand up Szóval a bíró azt mondta, rendben van, álljál fel, and tell your case." és mondd el a te ügyedet. And he too was very eloquent, És ő is nagyon felkészült volt, and he too was very és ő persuasive. is nagyon meggyőző volt. When he finished, És amikor befejezte, what do you think the judge said? mit gondoltak, mit mondott a bíró? "That's right, Ez igaz. that's right, Ez igaz. that's right." Ez igaz.
when the clerk of the court came out Amikor az írnok előjött, and heard all of és this, ezt hallotta, he jumped up and he said, ő is felugrott, és azt mondta, Judge, bíró, they can't be both right. nem lehet mindkettejüknek igaza. The judge looked at the clerk, A bíró ránézett az írnokra, and what do you think he said? és mit gondoltak, mit mondott? That's right. Ez igaz, That's right. ez igaz. Henry Augustus Roland. Henry Augustus Roland, He was professor of physics at Johns Hopkins University. a John Hopkins egyetemen volt professzor. He was once called as an expert witness Egy ilyen szakértő tanúnak hívták meg at a trial. egy bírósági tárgyalásra. And there was this cross-examination És ott volt a szembesítés, which a lawyer demanded. ami ugye szükséges, ehhez egy ügyvéd, And the lawyer said this, és az ügyvéd a következőt mondta. what are your qualifications Mik a te minősítéseid, as an expert witness in this case? mint egy szakértő tanú ebben az esetben? The normally modest Az egyébként szerény and retiring professor said this, és már nyugdíjba vonuló professzor a következőt mondta. I'm the greatest living expert on the planet. Én vagyok a legjobb élő szakértő ezen az egész bolygón. Later a friend, Később egy barát, well acquainted with Roland's position, aki nagyon ismerte Rolandsnak az állásfoglalását, but also the way he lived, és azt is, hogy hogyan élt, expressed surprise at the professor's uncharacteristic answer. kifejezte az ő meglepődését a professzornak az egyáltalán nem jellemző válaszára. But Roland answered, De Roland azt válaszolta, well, nos, what did you expect? mit vártál? I was under oath. Eskü alatt voltam. I needed to tell the truth. Az igazat kellett mondanom. I am the best expert witness on the planet. Én vagyok a legjobb szakértő a bolygón. What we do with the truth in this life echoes in eternity, friends. Amit az igazsággal teszünk ebben az életben, az örökkévalóságon át visszhangzik. Are you like the fool judge when the two opposite sides are being presented? Olyan vagy talán, mint az a buta bíró, aki nem tudta eldönteni, hogy melyik félnek van igaza? Or are you perhaps like the clerk of the court, Vagy pedig esetleg olyan vagy, mint az írnok a who bíróságon? clearly see this dilemma Aki pontosan látja, hogy miről szól a probléma, and is demanding an answer? és egy választ követel. Some of them must be right. Valamelyiknek igazának kell, hogy legyen. Friends, we all want to make sense of the world. Mindannyian szeretnénk, hogyha a világnak értelme lenne. We all want to understand the why question. Mindannyian szeretnénk megérteni a miért kérdést. Why is life like this? Miért olyan az élet, amilyen? Why do I see what I see? Miért látom azt, amit látok? Why do I hear what I hear? Miért hallom azt, amit hallok? This all boils down to the question of reality. Ez mind a valóság kérdésére összpontosul. And friends, there are so many different interpretations of reality. És barátaim, olyan sok különféle magyarázat van a valósággal kapcsolatban. There are so many different answers to why we exist. Olyan sok különféle magyarázat van arra, hogy miért létezünk. So many different religions and philosophies and theories Olyan sok különféle vallás és filozófia és teória. that all claim to be the followers of the truth. És mindannyian azt állítják, hogy mi az igazságot követjük. All claiming to know the existent absolute truth. Mindannyian azt állítják, hogy ismerik a létező teljes igazságot. But we look around, De aztán körbenézünk, and because of the vast number of different worldviews, és mivel olyan sok fajta világnézet él ma, we become disappointed. csalódottakká válunk. And we say, És azt mondjuk, no thank you. Köszi nem, No thank you. kösz nem. What is going to happen with you? What is going to happen with me? Mi fog történni veled? Mi fog történni velem? Just like Henry Augustus Roland, Mint ahogy Henry Augustus Roland, who claimed to be the greatest living expert on this planet. aki azt mondta, hogy ő a legnagyobb élő szakértő ezen a földön. There are today not one, Ma nem csak egy van, not two, nem csak kettő, not five, nem 5, not 100, nem 100, but 7 billion people on this planet, hanem 7 milliárd ember ezen a bolygón, or 7.5, vagy 7,5 milliárd, all are claiming to be és mindannyian azt állítják, the greatest living experts hogy ők a legnagyszerűbb szakértők, who have understood what life is all about, akik megértették, hogy miről szól az élet.
who have all seemingly figured out what it's all about. Úgy tűnik, hogy mindannyian kitalálták, hogy miről szól az élet. And for me, És számomra, and for you, és számodra, our worldviews and our thoughts and all of these things, a gondolataink és a világnézetek és mindezek a dolgok they seem to be just a mere drop in the ocean. úgy tűnik, mint csak egy vízcsepp az óceánban. We ask ourselves, what difference does it make that you believe this and you believe that? Feltesszük magunknak a kérdést, és mi különbség van között, hogy most ezt vagy azt hiszem? But you know what? Despite this relativism which we are all living in, De a relativizmus ellenére, amiben élünk, that pervades our culture today, ami teljesen áthatja a kultúránkat, people say 2 plus 2 can equal 5. az emberek ma már azt mondják, hogy 2 meg 2 lehet 5, And we can all believe in what we want to believe in and still believe in the truth. és mindannyian hihetünk abban, amiben akarunk, és még mindig az igazságban hiszünk. The fact of the matter is that you cannot redefine the truth. De az az igazság, hogy nem tudod újra értelmezni az igazságot. There will always be absolute truth, no matter we like Mindig it or lesz not. egy abszolút igazság, bármi is történjék. Even the one who believes in relative truth Még az is, aki a relatív igazságban hisz, believes that truth is absolute. azt hiszi, hogy az igazság az abszolút. Why? Miért? Because his truth about relativism Mert az ő igazsága a relativizmusról must be the only existing truth on this planet. ennek kell lenni az egyetlen létező igazságnak ezen a földön. And anyone who claims that there is absolute truth and that the relative truth is wrong És bárki, aki azt állítja, hogy van abszolút igazság, és a relatív igazság az nem igaz, becomes a heretic in that person's eyes. az már az előző ember szemében egy eretnekké válik. But friends, we cannot change the facts. De barátaim, nem változtathatjuk meg a tényeket. We have to take them as they are, Úgy kell őket fogadnunk, ahogy vannak. whether we like them or not. Akár tetszik, akár nem. Even if we try to deny them, Még hogyha szeretnénk meg is tagadni ezeket, or we would try to present them differently, vagy másképpen szeretnénk őket előadni, for whatever purposes, akármilyen célból, deep inside we know that there is something there. legbelül tudjuk, hogy kell valaminek lennie. And so questions about origin, reality, meaning, and destiny. És a kérdés az eredetről, az értelemről, That was a lot of célról. words. Origin, meaning, and destiny. az eredetről, az értelemről és a célról. They can all fall from all the thousands and thousands of answers, Ezek mind sok ezer választ kaphatunk ezekre, but they can all fall down into two big groups. a sok ezer válasz két fő csoportra fog szétesni. How many groups? Hány csoportra? Two. That's right. Kettő. Two, but that's four. De ez négy. When we juice all of these things down, Amikor ezeket a dolgokat ledaráljuk, all of these big things about existence and life and reality, ezeket a dolgokat a létezésről, az életről és a valóságról, when we juice them down into the core, amikor teljesen ledaráljuk a magjáig, have you been juicing? daráltatok már? you Csináltatok már turmixot? Have you been juicing? I've been juicing. Én már csináltam. When we juice them down, Amikor így kifacsarod, basically you are only going to have two options. alapvetően két opciód lesz, két választási lehetőség. You're not going to have 3 or 5 or 10 or 100, but you're going to have Nem two. 3, 5, 10 vagy 100, hanem 2. And so, even when we begin our journey now, Szóval még amikor most elkezdjük az utazásunkat, let us not think about all the 1,000 different opinions and answers and all of this, ne gondoljunk a több ezer véleményre és válaszra, amik ott az éterben lebegnek, but let us take a look at only these two groups. hanem csak figyeljünk erre a két nagy csoportra. And these two groups Ez a are két nagy csoport, relatively easy to understand. ezt nagyon könnyű megérteni. Some of you belong to this group. Néhányan ehhez a csoporthoz tartoztok, Some of you belong to this group. és néhányan ehhez a csoporthoz tartoztok. Anyone knows what these two groups are? Bárki tudja, hogy mi ez a két csoport? Theism Teizmus and és atheism. ateizmus. Each one of us who are in this room, Mindannyian, akik ebben a teremben vagyunk, we all belong to each of these two groups. mindannyian valamelyik csoportba tartozunk a kettő közül. Or we could rearrange and say something else. Vagy újra szervezhetjük és mondhatunk valami mást. Supernaturalism Természetfelettiség, and vagy
Supernaturalism. Természetesség, naturalizmus. Supernaturalism is the view A természetfelettiség az egy olyan nézet, that not only does nature exist, ami azt mondja, hogy nem csak a természet létezik, not only does matter exist, nem csak az anyag létezik, not only does things that you can touch and see for yourself, nem csak azok a dolgok léteznek, amiket láthatsz és meg tudsz tapintani, but érinteni, supernaturalism is the claim hanem a természetfelettiség azt állítja, that there is something beyond the matter. hogy van valami az anyagon túl, There is something beyond our universe. van valami az univerzumunkon túl. Not only our 4 dimensions exist which we can see, Nem csak a mi 4 dimenziónk létezik, amit láthatunk, but there are spiritual dimensions which we, with our bare eyes, cannot see, but yet they still exist. hanem vannak lelki dimenziók is, amiket a szemeinkkel nem láthatunk, de léteznek. And a supernatural explanation would be, És a természet feletti magyarázat úgy szólna, which would be theism, ami a teizmus, that God, az az, hogy Isten, or an intellectual supermind, vagy egy intellektuális szuper értelem has created this world. megalkotta ezt a világot. And this is what we see. És ez az, amit most látunk. Naturalism, on the other hand, or atheism, A naturalizmus, vagy pedig az ateizmus másrésztől pedig azt mondja, meaning nothing, az a azt jelenti, hogy semmi, and theism és a teizmus, being God, az az, hogy Istennel kapcsolatos, isteni. meaning that there is no God. Tehát az ateizmus azt jelenti, hogy nincs Isten. There is no God, and there Nincs are Isten, no gods, nincsenek istenek, no spiritual dimensions. nincsenek lelki dimenziók, All of these are legends and myths. ezek mind legendák és mítoszok. All that we can trust in are matter and the things that which we can Minden, ourselves experience. amiben mi hihetünk, az az anyag, azok a dolgok, amiket megfoghatunk, tapinthatunk. And in our journey, these are the 2 things which we can choose from. És az utazásunk során ez a 2 opció, választási lehetőség van, amiből választhatunk. It's like with these 2 cups. Az olyan, mint az a 2 pohár. You're either going to drink this one, Vagy ezt iszod meg, or you are going to drink this one. vagy azt iszod meg. Some of you have been drinking this, Néhányan azt hisszátok, and you say, this is not good. és azt mondod, ez nem olyan jó, But you take another sip, de aztán még egy kortyot veszel. it's worse. Még rosszabb. But then when you drink this one, Aztán ezt megiszod, heaven, menny, heaven. a menny. And what we are going to do during this week, in our journey that all of us are taking together, not just me, all of you, Amit ezen a héten tenni fogunk az utazásban, nem csak én, hanem mindannyian, is that we are going to compare these 2 worldviews. az az, hogy össze fogjuk hasonlítani ezt a 2 világnézetet. I am going to present arguments Érveket fogok előadni. as arguments for the existence of God. Isten létezéséért. Isten létezéséről. But I don't see these arguments as being proofs. De nem fogom ezeket az érveket úgy előadni, mint bizonyítékokat. Because I don't believe that you can prove the existence of God. Mert nem gondolom azt, hogy be tudod bizonyítani Isten létezését. I don't believe that you can disprove the existence of God. És azt sem gondolom, hogy cáfolni tudnád Isten létezését. Instead, we are asking ourselves another question. Hanem ehelyett egy másik kérdést teszünk fel magunknak. Taking these 2 worldviews next to each other, so Hogy ezt a 2 világnézetet egymás mellé tesszük, juxtaposing them next to each other, tehát összehasonlítjuk őket, and we are going to ask ourselves, és megkérdezzük magunkat, which of these 2 worldviews gives us a more satisfactory explanation for reality? a 2 világnézet közül melyik ad nekünk elégségesebb, meggyőzőbb, kielégítőbb választ? Depending on the scientific discoveries, Attól a tudományos felfedezésektől függően, which of them are more probable or plausible? melyik a valószínűbb, melyik a lehetségesebb? Is atheism more plausible because of the scientific discoveries? Az ateizmus az valószínűbb a tudományos felfedezések miatt? Or is theism or supernaturalism more possible, more plausible? Vagy a teizmus, azaz a természetfelettiség a valószínűbb? And what we are going to see És amit látni fogunk, is that one of them are, this is so funny. ez nagyon vicces,
Perhaps it's not. It's funny for me. I don't know if it's funny for Nekem me. vicces, nem tudom, hogy nektek is vicces lesz. But then, as we are progressing during the week, De ahogy előre fogunk haladni a hét folyamán, and we are taking baby steps, és ilyen baba lépéseket teszünk, and some of you are going to say, Sebastian, I don't understand that, and like a baby, you fall. és aztán valamelyikötök azt mondja, hogy Sebastian, ezt nem értem, és aztán mint egy baba elesik, But then you come back, aztán visszaállsz. and then we continue our journey. És utána folytatjuk az utazásunkat. And you are going to see that these two worldviews is going to be, some of them is going to be more plausible than the other. És aztán látni fogod, hogy a két világnézet az egyik valószínűbb lesz, mint a másik. She is good. You can say that. Jó volt. And this is what we are going to see. Ezt fogjuk látni. We are not asking ourselves, prove for me or disprove to me God's existence. Nem azt fogjuk mondani magunknak, hogy bizonyítsd be, vagy cáfold meg Isten létezését. No. Nem. Instead we are saying, Hanem azt mondjuk, which of the two worldviews, a két világnézet közül which are the more plausible, melyik a valószínű? based upon our current scientific discoveries A jelenlegi tudományos felfedezések alapján, in cosmology, kozmológia alapján, in physics, fizika alapján, in biology, biológia alapján, molecular biology, molekuláris biológia alapján, genetics, genetika and alapján. then we are going to progress quickly and quickly. És aztán egyre gyorsabban és gyorsabban fogunk haladni. Now you say, whoa, Sebastian, this is going to go over my head. Azt mondom, Sebastian, ez teljesen túl önti a fejemet. This is going to go in and out. Így majd bemegy, aztán ki. No, Nem. you are going to see the logic behind it. Meg fogjátok érteni a logikát minden mögött. Because friends, if I can understand it, Mert barátaim, hogyha én megérthetem, then you can understand it. akkor te is meg tudod érteni. Because I'm not a science guy, Mert nem vagyok egy tudományos fickó. but you can understand it if I can do it. De ti is megérthetitek, hogyha én is megérthetem. So let us start. Szóval kezdjük el. You see, one of the most famous verses in the Bible is the first verse. Az leghíresebb igevers a Bibliában az első vers. How does it sound? Hogyan hangzik? Amen. Amen. In the beginning, God Kezdetben created the heavens and the earth. Isten teremti a mennyet és a földet. One of the things that I like to go out into the countryside Az egyik dolog, amiért szeretek vidékre menni, is that you can see the stars. az az, hogy láthatod a csillagokat. I don't know if you like to look at stars, Nem tudom, hogy szeretitek a csillagokat nézni, but I love to take a look at stars. de én nagyon szeretem őket bámulni. And it just shows you how big our universe is. És megmutatja, hogy milyen hatalmas az univerzumunk. And even when I was a small child, I was asking myself the question, És még amikor kisgyerek voltam, megkérdeztem magamtól a kérdést, how did all of this happen? hogy történhetett mindez? You don't underestimate children. Ne értékeljétek alul a gyerekeket. They are thinking. Ők gondolkodnak. They have a lot of questions. Sok kérdésük van. And it was the German philosopher Leibniz És a német filozófus Leibniz volt, who said this: aki a következőt mondta. why is there something rather than nothing? Miért létezik inkább valami, mint semmi? I want you to ponder upon that. Szeretném, hogyha ezen elgondolkoznátok. Why is there something rather than nothing? Miért létezne inkább valami, mint a semmi? What is the reason why everything exists? Mi az oka annak, hogy miért létezik minden? And according to me, this question És véleményem szerint ez a kérdés, can be answered by a very interesting argument. ezt a kérdést nagyon érdekes érvekkel lehet megválaszolni. It's called the cosmological argument. Úgy hívjuk, hogy a kozmológiai érvelés. There are many different variations, Nagyon sok variáció but van, this is my personal favorite. de ez az én személyes kedvencem. It sounds like this. Így hangzik. It's logical. Logikus. If the first two premises are true, Hogyha az első kettő előfeltevés igaz, then it automatically follows that the third premise must be true as a az conclusion. automatikusan követni fogja, hogy a harmadik előfeltevés is igaz So let lesz. us read. Szóval olvassuk el. Az első előfeltevés így szól. Mindennek, ami elkezd létezni, van egy oka. Második. Az univerzumnak volt egy kezdete. Harmadik. Ezért az univerzumnak van egy oka a létezésre. Can you please read it again? Újra olvassuk el. Mindennek, ami elkezd létezni, van egy oka. Az univerzumnak volt egy kezdete, ezért
az univerzumnak van egy oka a létezésre. Once again, if the two premises are true, then it automatically follows that the third one is correct. Szóval hadd ismételjem meg, hogyha az első kettő előfeltevés igaz, azt automatikusan követni fogja, hogy a harmadik előfeltevés is igaz lesz. So, let us take a look at our first premise. Szóval nézzük meg az első előfeltevést. Everything that starts to exist has a cause. Minden, ami elkezd létezni, annak van egy oka. What this first premise is actually trying to establish Amit az első előfeltevés próbál megalapozni az az, is that something cannot come from nothing. hogy a valami nem jöhet a semmiből. Perhaps you have heard of the Latin old phrase, Lehet, hogy hallottad azt a régi kifejezést, ex nihilo nihilo fin. ex nihilo nihilo fin. Out of nothing, A semmiből what comes? milyen? Nothing. Semmi. Out of nothing, nothing A comes. semmiből semmi jön. And this is such an obvious first principle És ez egy olyan nyilvánvaló első elv, that we barely need to discuss it. hogy szinte nem is kell erről beszélnünk. Because it is so obvious Ez annyira nyilvánvaló. to all of us. Mindannyiunk számára. For instance, Például, children, gyerekek, you are coming home from school. hazaértek az iskolából otthonra, You come home, hazaértek, and to your astonishment, children, és nagy meglepetésetekre you find an elephant in your room. egy elefánt találtok a szobátokban. How are you going to react? Hogyan reagálsz erre? Or are you going to say, well, it happens every day. Vagy azt mondod, hát minden nap ez történik. Yesterday there was a lion. Tegnap oroszlán volt, The day before was a jaguar. azelőtt egy jaguár, And the day before it a dog. és még azelőtt egy kutya, And a mammal. és egy mamut. Today an elephant, nothing big about it. Ma egy elefánt, semmi nagyszerű. Or are you going to say, Vagy esetleg azt fogod mondani, how did this elephant end up in my kitchen? ez az elefánt hogy került a konyhámba? Or in my room? Vagy a szobámba? Where did this elephant come from? Honnan jött ez az elefánt? We always want to find out the cause for why it actually is there. Mindig meg akarjuk tudni az okot, hogy miért van ott. Because we know that the solution to this mystery Mert tudjuk, hogy a megoldás erre a misztikumra is not that it just came out of nothing, az nem csak az, hogy a semmiből hirtelen ott lett, but it was because your dad bought the elephant. hanem azért, mert az apuci megvette az elefántot. And he didn't know where to put it. És nem tudta, hogy hova rakja, He put it into your room. úgy berakta a szobádba. It's a great mystery. Ez egy nagy And misztérium. it's a great surprise. Ez egy nagy meglepetés. You see, this is the fundamental principle for all science today. Ez az alapvető elv minden tudomány számára ma. This is the law of causality. Ez az okozatiság törvénye. The father of modern science, Francis Bacon, A modern tudomány atya Francis who Bacon, by the way was a Christian, aki egyébként keresztény volt, stated that true knowledge can only be acquired by causes. azt állította, hogy igaz ismeretet csak okok által ismerhetünk And meg. those of you who've been studying philosophy, David Hume, who was a great skeptic, És azok, akik esetleg filozófiát tanulnak, tudhatják, hogy David Hume egy nagy szkeptikus volt, kétkedő. but even he said the law of causality, it's true, it happens. De még ez a kétkedő filozófus is azt mondta, hogy a kauzalitás törvénye az igaz, megtörténik. And I found what Clifford Goldstein said very interesting. És Clifford Goldstein nagyon érdekes dolgot mondott. Könnyebb lenne a 6-ot kihozni a 3-ból, mint hogy valamit, bármit kapjon a semmiből. It's easier to get 6 out of 3 than to get something or anything out of nothing. Könnyebb 6-ot kihozni 3-ból, mint hogy valamit, vagy bármit a semmiből megkapjunk. Because 3 is already something. Azért, mert a 3 már valami. And it's easier to get something out of something than És nothing könnyebb valamiből valamit kihozni, than something out of nothing. mint valamit a semmiből. So the first premise is so true that you cannot deny it. Szóval az első előfeltevés annyira igaz, hogy nem is tagadhatjuk. But what about premise number 2? De mi a helyzet a második előfeltevéssel? The universe had a beginning. Az univerzumnak volt egy kezdete. Did the universe have a beginning? Az univerzumnak volt kezdete? You see, it's interesting. Nagyon érdekes. For us living in the 21st century, we say, of course. Számunkra, akik a 21. században élünk, mi azt mondjuk, hogy természetesen. We know. Mi tudjuk.
But you see, this question was very bizarre until the early 1900s. De az 1900-as évekig ez a kérdés nagyon bizarr kérdés volt. Because up until the time, they understood that the universe was static and eternal. Mert egészen az 1900-as évekig az uralkodó nézet az volt, hogy az univerzumot statikusnak és örökkévalónak kell nézni. But it changed with... De mindez megváltozott kivel? That's right. Igen, Istennel. There you have it. Itt van ő. I don't have hair like him. Nincs olyan hajam, mint neki. And what Einstein discovered was general theory of relativity. És amit Einstein felfedezett, az a relativitásnak az elmélete volt. And to make a big story short, És azért, hogy ezt a nagy történetet egészen picire összegezzük, he basically understood that the universe could not be eternal. az volt, hogy ő megértette, hogy az univerzum nem lehet örökkévaló. But it must have had a beginning. Hanem kellett, hogy legyen egy kezdete. But that thinking in that time, De abban az időben ez a fajta gondolkodásmód, this was revolutionary, ez egy forradalmi gondolat volt, which went against all the science. ami szembe ment minden tudománnyal. And so, Einstein, he made his calculations Szóval megcsinálta az ő számításait, so that he could make a static universe which was eternal. azért, hogy végül létrehozhasson egy statikus univerzumot, ami örökkévaló. But a little later, De nem sokkal később, when the observations actually chose that the universe had a beginning, amikor a megfigyelések révén arra jutott, hogy az univerzumnak volt egy kezdete, Einstein finally came to the conclusion Einsteinnak végül a következő konklúzióra jutott, that when he changed his equation, az az volt, hogy amikor megváltoztatta az egyenletében a számításokat, he actually made the biggest mistake of his career. a karrierje legnagyobb hibáját követte el. And this actually started in the 1910s with Melvin Slipher, És ez 1910-ben kezdődött Melvin Slipperrel, the so-called red shifts. aki felfedezte a vörös And eltolódásokat. basically, the thought here is quite easy. És a gondolat itt nagyon egyszerű. You don't need to pass out. Nem kell elmennetek. Basically, when you look out into space, Ez alapvetően azt jelenti, hogy amikor kinézel az űrbe, there are different colors that you can see that are going. különféle színeket vehetsz észre. And when you see the color red, És amikor a piros színt látod, cosmologists are saying arra a kozmológusok azt that mondják, this is actually a sign hogy ez igazából egy jel, that the galaxies and all other things are actually moving away from us. arra, hogy a galaxisok távolodnak tőlünk. And they are moving away from each other És egymástól is távolodnak, because the universe itself is expanding. mert maga az univerzum az tágul. Let's see if we have an illustration. Nézzük meg, hogy van a illusztrációnk. Here we go. Children, Gyerekek, don't laugh. ne nevessetek. Now we can say Mondhatjuk azt, that the beginning of the universe hogy az univerzum kezdete could have been like this small little dot or whatever. olyan lehetett, mint az icipici lufi. But then as everything, just exploded, De hogy minden így felrobbant, you could say that the universe itself was expanding just as we see with the red shift. mondhatjuk azt, hogy az univerzum elkezdett tágulni, pontosan úgy, ahogy a vörös eltolódás tanítja. And I think that the best illustration to show this És azt gondolom, hogy a legjobb illusztráció erre az az, has actually to do with a balloon. hogy egy lufival megmutatjuk. So it's like, let us blow it up. So as the universe itself is expanding, Szóval ahogy az univerzum maga tágul, and the galaxies themselves are moving away from each és a other, galaxisok egymástól távolodnak, it is getting bigger and bigger and bigger. egyre and nagyobb bigger. és nagyobb és nagyobb lesz. I don't dare to go any further. Nem kell messzebbre mennem. So if it means that everything is expanding, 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 and expanding, Szóval, hogyha ez azt jelenti, hogy minden tágul és távolodik és tágul, then it means that at some time az azt jelenti, hogy valamikor it has been contracting. össze is fog zsugorodni. Which must
mean that it must have started as a single dot point. Ami azt jelenti, hogy egy apró pontocskaként kellett elkezdődnie. And this is what the people in the 1910s, 1920s are starting to see. És az 1910-es években ezt kezdték észrevenni az emberek. These two gentlemen, they came up with what is called the standard Big Bang model. Ez a két férfi úriember állt elő a nagy ősrobbanásnak a modelljével. And then in the 1929, Edward Hubble, És 1929-ben Edward Hubble, when he was looking out into sky, he saw that this is actually the case. amikor felnézett az égre, azt mondta, hogy ez valóban az ügy. 1969, Stephen Hawking and Roger Penrose. 1969-ben Stephen Hawking és Roger Penrose, they all came to the conclusion that space, time and matter mindannyian arra a következtetésre jutottak, hogy a tér, az idő és az anyag must all have started at the same moment. Ez mind ugyanabban az időpontban kellett, hogy elkezdődjön. In 2003, 2003-ban Erwin Board, Alan Guth and Alexander Vilenkin, Erwin Board, Alan Guth és Alexander Vilenkin, they all demonstrated that any universe cannot be infinite in the past. azt mondták, hogy egyetlen univerzum sem lehet végtelen a múltban. This is what Vilenkin said. Ezt mondta Lenkin. Úgy tartják, hogy egy érv az, ami meggyőzi az észszerű embert, és a bizonyíték az, ami még az észszerűtlen embert is meggyőzi. A bizonyítékkal a kezünkben az űrkutatók már nem rejtőzhetnek egy a múltban örökké létező univerzum lehetősége mögé. Nincs menekvés, szembe kell nézniük a kozmikus kezdet problémájával. What this means is that they say that the universe must have had a temporal beginning. Amit ezzel mondanak, az azt jelenti, hogy az univerzumnak kellett lennie egy kezdetének. But if it had a beginning, De hogyha volt kezdet, the question is, akkor a kérdés az, where did it all come from? honnan jött? What is it that caused the universe to exist? Mi az, ami okozta azt, hogy az univerzum elkezdett létezni? Because obviously if the universe had a beginning, Mert nyilvánvalóan, hogyha az univerzumnak volt kezdete, then it follows that the third premise is true. akkor az azt jelenti, hogy a harmadik előfeltevés is igaz. And what is that? És ez micsoda? Let us read. Ezért az univerzumnak van egy oka a létezésre. The question now here, A kérdés itt most már az, what is the cause of the universe? mi az univerzum oka? What is it that caused the universe to exist? Mi az, ami létrehozta az univerzumot? Interestingly, Arthur Eddington, Nagyon érdekes, hogy Arthur Eddington he said this a következőt mondta. regarding the beginning of the universe. Azzal kapcsolatban, amikor az univerzum kezdetére utalt. Filozófiailag visszataszító számomra a jelen rendszer kezdetének a fogalma. Szeretnék találni egy valódi kiskaput. Egyszerűen nem hiszem el azt, hogy a jelenlegi rendszer kezdete egy robbanással kezdődött. A táguló univerzum esztelenség. Ez hidegen hagy. What is his thinking? Mit mond? And by the way, in psychology, we call it the theory of denial. És egyébként ezt a tagadás tudományának hívjuk. No, it could not have happened. It could not have happened. Nem, ez nem történhetett meg. Sorry, guys, it happened. Bocs, de ez megtörtént. But on what basis is he trying to reject the De mi beginning of the az az universe? alap, ami megpróbálja visszautasítani az univerzum kezdetét? What is his first word? Mi az első szava? Science? Tudomány. Is he saying scientifically? Azt mondja, hogy tudományosan megalapozva, Or is he saying something else? vagy valami mást mond. Philosophically speaking, Filozófiailag beszélve. I want you to understand this. Szeretném, ha ezt megértenétek. There are many brilliant, absolutely brilliant scientists in the world Nagyon sok brilliáns tudós van ezen a világon, who are experts in their field. akik szakértők az ő tudományterületükön. But when scientists De amikor a tudósok decide to step into the world of philosophy, úgy döntenek, hogy a filozófia világába lépnek, even though they may be brilliant scientists, noha brilliáns tudósok,
That doesn't mean that they are brilliant philosophers. az nem jelenti azt, hogy ők brilliáns filozófusok. You can be a good scientist and be a bad philosopher. Lehetsz jó tudós és rossz filozófus. And that is what I would like to say in many cases. És ez az, amit szeretnék mondani nagyon sok esetben. When scientists are saying something about God, Amikor a tudósok mondanak valamit Istenről, they are not in their scientific field anymore. akkor már nem a saját tudományterületükön állnak, But where are they? hanem hol? In the field of philosophy. A filozófia területén. So I want you to please understand this. When mass media and society says, Szeretném, hogyha megértenétek, hogy amit a tömegmédia és a társadalom mond, oh, science has disproven God and all. No. amikor azt mondja, a tudomány cáfolja Istent, That is not a scientific case. nem, ez nem egy tudományos ügy, It's a philosophical case. ez egy filozófikus eset. And this is where I believe we need to understand. És hiszem, hogy ezt meg kell értenünk. That many scientists are absolutely amazing, Hogy nagyon sok tudós tényleg fantasztikus, but when they look at the interpretation of the fact, de amikor a tények magyarázatára fordulnak, they take on the glasses of atheism. akkor felveszik az ateizmus And szemüvegét. it is through the glasses of atheism and naturalism És az ateizmus és a naturalizmus szemüvegén they keresztül are trying to interpret reality. szeretnék megmagyarázni a valóságot. This is one of them cases. Ez az egyik ilyen ügy. Because if there was a beginning, obviously, Mert hogyha volt egy kezdet, az nyilvánvalóan azt jelenti, there is a cause. hogy van egy ok. I want to propose to you today and during the whole week A hét folyamán szeretném előadni, that in my view, hogy az én nézetem szerint science is beautiful. a tudomány gyönyörű. Science is beautiful in all A of the tudomány fields. gyönyörű. Medicine, physics, all of them. Orvostudomány, fizika, mind gyönyörű, fantasztikus. But we need to recognize that science is limited. De fontos felismernünk azt, hogy a tudomány az korlátolt. Science is not omniscient. Science is not all-knowing. A tudomány az nem mindent tudó, But it is in fact limited. hanem korlátolt. People who say this, Az emberek, akik azt mondják, the only truth is what comes from science. az egyetlen igazság az, ami a tudományból jön, I ask them, megkérdezem tőlük, is that statement, ez az állítás, can it be analyzed scientifically? ezt az állításodat lehet tudományosan analizálni, megvizsgálni? Can your very statement that science is the only truth, can it be analyzed? Az a mondat, hogy a tudomány az egyetlen igazság, ezt lehet analizálni, megvizsgálni? Can you put it under a microscope and see, no. Mikroszkóp alá tudod benn is mondod, hogy mit látok? Nem. Science is beautiful, but we need to realize that it is in fact limited. Tudomány az gyönyörű, de észre kell vennünk, hogy ez korlátolt. Science tells us that the universe began to exist and that is the fact. A tudomány azt mondja, hogy az univerzum elkezdett létezni, volt egy kezdete, és ez egy tény. The question of what or who caused the universe A kérdés az pedig arról, hogy mi vagy ki okozta azt, hogy az univerzum létrejött, is not a scientific question az anymore. már nem egy tudományos It's a kérdés, philosophical or a theological hanem question. filozófiai vagy pedig teológiai kérdés. And you know, science, people say, it tries to answer the how question. Azt mondják az emberek, hogy a tudomány a hogyan kérdést válaszolja meg. How is this happening? Hogyan történnek ezek a dolgok? But science does not answer the why question. De a tudomány nem válaszolja meg a miért kérdést. This is where religions comes into place. Itt jön színre a vallás. For instance, Például, why is there something rather than nothing? miért van inkább valami, mint semmi? How does the question begin? Hogyan kezdődik a kérdés? How did it begin? Or Hogyan kezdődött el, vagy why miért kezdődött el? did it begin? So even if there would be a full scientific explanation of how everything happened, Szóval, hogyha egy teljes tudományos magyarázatunk van arra, hogy minden hogyan jött létre, it is still a half explanation. még mindig csak egy fél magyarázat. Because we haven't been able to answer the why question. Mert nem tudtuk megválaszolni a miért kérdést. And think about this. És gondolkodjatok el a következőn. Person is walking into a kitchen Valaki besétál a konyhádba. with a pot of water that is boiling.
egy ilyen lábas forrásban levő vízzel. And you ask, why is the water boiling? És azt kérdezed, hogy miért forr a víz? You can get two answers. Két fajta választ kaphatsz. One is scientific, Az egyik tudományos, how water itself boils with the oxygen and hogy a all víz maga hogyan forr az oxigén által, és így tovább. and the one is a personal explanation. És aztán van egy személyes magyarázat is. Well, the water is boiling Nos, hát a víz az forrásban van, because I am British, mert én brit vagyok, so I wanted some tea. szóval szeretnék teát inni. Both of these are legitimate explanations. Mindkét válasz Good explanation. jó válasz, jó magyarázat. A scientific explanation Egy tudományos magyarázat and a personal és explanation. egy személyes magyarázat. In other words, there is a personal reason Más szavakkal van egy személyes ok for that specific event. erre a bizonyos eseményre. And I want to argue now as we are proceeding in our presentation and we are soon coming to its end, És ahogy most folytatjuk az előadást, és hamarosan elérkezünk a végéhez, that when it comes to the beginning of the universe szeretném azt mondani, hogy amikor az univerzum kezdetéről beszélünk, and the cause of the és universe, az univerzum okáról, a scientific explanation cannot give us the full explanation. egy tudományos magyarázat nem tudja megadni a teljes választ. But we must have a personal explanation Hanem for fontos, hogy legyen egy személyes magyarázatunk is. why there is something rather than nothing. Miért van inkább valami, mint semmi? What makes more sense? Minek van több értelme? Naturalism Naturalizmusnak, or supernaturalism? vagy a természet felettinek? Atheism Ateizmusnak, or theism? vagy pedig a teizmusnak? Now, as you know, there are some objections to this cause, Ahogy talán tudjátok, van néhány ellenvetés ezzel szemben, regarding this cause being a supernatural agent. ami azt mondaná, hogy Like a supernatural agent. ami szembe megy azzal, hogy van egy természet feletti gondolat az egész mögött. And fascinatingly enough, atheists have embraced some absurd propositions. És nagyon lenyűgöző, hogy az ateisták elfogadtak néhány abszurd gondolatot. And I want to give you some of these answers És szeretnék megmutatni néhány ilyen választ, that they gave. amit az ateisták adnak. Let us read. Olvassuk el. Ahogy Anthony Kenny megjegyzi, ha valaki az ateizmus és az ősrobbanás mellett érvel, akkor annak hinnie kell abban, hogy az univerzum a semmiből jött, a semmi által. Let us continue. Folytassuk. By the way, he's an Oxford professor, Egyébként ő egy Oxford professzor, so he's not a dumb person. szóval nem egy buta ember, But it's an interesting comment. de eléggé érdekes kommentje van itt. Continue. Quentin Smith megerősíti, hogy az univerzum a semmiből jött, a semmi által és a semmiért. And the last one. Az utolsó, Alan Guth, This is my favorite. ez a kedvencem. Elképzelhető, hogy mindent létre lehet hozni a semmiből, és a minden sokkal többet magába foglalhat, mint amit láthatunk. Nem túlzás azt mondani, hogy a világegyetem a végső ingyenebéd. I just don't understand how they come up with all of these things. Ezt nem tudom megérteni, hogy állhattak elő ilyen dolgokkal. How can something come out of nothing? Hogyan lehet, hogy a valami létrejön a semmiből? Because nothing Mert a semmi, is nothing. az semmi. And nothing cannot give something. És a semmi nem tud adni valamit. It is obvious. Ez nyilvánvaló. But if you want to prove your point, De hogyha szeretnéd bebizonyítani a te állításodat, yes indeed, something can come out of nothing. de igen, a valami létrejöhet a semmiből, Well, you need to prove that. hát akkor ezt be kéne bizonyítani. You need to prove that. Bizonyítsd be! But I wouldn't give you or say that you should do all of these things. De nem mondom azt, hogy ezeket csináljátok meg. I wouldn't recommend it Nem javaslom, because you need to wait a lot. mert akkor eléggé sokáig kéne várnod. Do something with your life instead. Kezd valamit inkább az életeddel. There's another objection. Van egy másik ellenvetés, They are saying that premise one is true ami azt mondja, hogy az első előfeltevés igaz volt, of everything in the universe, azaz, az előfeltevés igaz mindenre az univerzumban, but not of the universe. de nem az univerzumról.
So the law of causality is true in the universe, Szóval az ok-okozatiság törvénye igaz az univerzumban, but we cannot apply it to the beginning of the universe. de nem tudjuk ezt alkalmazni az univerzum kezdetére. But this misses the point completely. De ez teljesen félreérti a lényeget. Because the principle of causality Mert az ok-okozatiság elve az, maintains that every event has a cause. az arról szól, hogy minden eseménynek van egy oka. But if every event has a cause, De hogyha minden eseménynek van oka, then it automatically follows azt automatikusan követi, that every cause hogy minden oknak has an event. van egy eseménye. Events are done by causes, Az események az okok által jönnek létre, and causes have events. és az okoknak események vannak. But remember, De emlékezzetek, the great chain of events az események nagy láncolata, that are constituting the total history of the physical universe amiből összeáll az teljes fizikai univerzum, is az finite. véges. Not infinite, Nem végtelen, but it's finite. hanem véges. The universe had a beginning, Az univerzumnak volt kezdete. therefore there is only an infinite amount of causes and effect. Ezért véges okok és hatások vannak. So, Tehát, since the universe mivel az univerzum is the first event az első esemény in the history of the az universe, univerzum történelmében, and every event has a cause, és minden eseménynek van egy oka, there is nothing wrong nincs azzal semmi gond, to invoke the causal principle hogyha felhívjuk az ok-okozatiság törvényét, in order to explore azért, hogy felfedezhessük the specific first event. ezt a bizonyos első eseményt. The first event, Az első esemény, the beginning of the universe, az univerzum kezdete, needed to have a cause. ennek szükség van egy okra. Well, you know what? Tudjátok mit? It cannot be a natural cause. Ez nem lehet egy természetes ok. Why do I say that? Miért mondom ezt? Because everything started to exist at the beginning. Mert minden a kezdetben kezdett el létezni. Space, A tér, time, az idő, matter, az anyag and energy. és az energia. That is why the beginning of the universe Ezért van az, hogy az univerzum kezdete requires an explanation megkövetel egy magyarázatot, that is beyond the universe. egy olyan magyarázatot, ami az univerzumon túlmutat. There cannot be an explanation within the universe, Nem lehet magyarázatot találni az univerzumban, but something that goes beyond the universe and the natural dimensions. hanem that we olyan see. magyarázatot kell találni, ami túlmutat az univerzumon és a természetes dimenzión. And this is why I believe that science itself is limited. És ezért gondolom azt, hogy a tudomány limitált, korlátos, határolt. Let us quickly go to another objection. Gyorsan menjünk tovább a következő ellenvetésre. Bertrand Russell said that the universe is just a brute fact. Bertrand Russell azt mondta, hogy az univerzum az csak ott van, és ez minden. He said the universe is just there and that's all. Az univerzum az csak egy szimpla tény. Let us go back, Menjünk vissza, Rita, to your room. beszélgessünk a szobádba. And you say that I have this elephant in my room. És azt mondod, hogy hát itt van ez az elefánt a szobámban. Now you would naturally wonder, Természetesen azon gondolkodsz, how did it come to be here? hogyan jött ide az elefánt? You say, maybe one of my family members. Azt mondod, talán valamelyik családtagom, But what if one of your family members said to you, de amit az egyik családtagod mond, az, don't worry about the elephant in your room. ne aggódj az elefánt miatt, ami a szobádban van. It just exists inexplicably. Ez csak úgy megmagyarázhatatlanul elkezdett ott létezni. You would think Azt gondolnád magadba, that the person is either crazy hogy az ember vagy őrült, or that he was the one that actually got the elephant into your room. vagy pedig ő rakta be az elefántot a szobádba. But he doesn't know what to do with it. De nem tudja, most mit csináljon. Now what would be the difference between an elephant Mi a különbség az elefánt and the universe? és az univerzum között? The only difference Az egyetlen különbség az is the size. a méret. The elephant is big, Az elefánt nagy, but the universe is huge. de az univerzum az hatalmas. But just because there is a size De csak azért, mert van egy óriási mérete, does not diminish the problem
az nem oldja meg a problémát, and neither the need for an explanation. és nem mondja azt, hogy akkor most már nincs is szükség magyarázatra. Just as your elephant needs an explanation for why it is in the room, Pontosan úgy, ahogy szükséged van egy magyarázatra, hogy az elefánt miért van a szobádban, so does the universe need an explanation for why there is something rather than nothing. ugyanígy az univerzummal kapcsolatban is kell egy magyarázatnak lennie, hogy miért van inkább valami, mint semmi. And I think that the atheist knows this. És azt gondolom, hogy az ateisták ezt észrevették. And therefore this has truly become, as the saying goes, És ugyanígy ezért igazá vált az, ahogyan a mondás tartja, this is truly the elephant in the room. ez tényleg az elefánt a szobában. Van egy ilyen mondás. To claim that there is not an explanation, Az az állítás, hogy nincs magyarázat, or that the universe is just a brute fact, vagy az, hogy az univerzum az csak egy szimpla tény, also means that your elephant is a brute fact, az azt is jelenti, hogy a te elefántod is csak egy szimpla tény, or other things like this. vagy másmilyen dolgok. Now let us now go to the main objection before we end. És mielőtt befejezzük, nézzük meg az utolsó, legfőbb ellenvetést. Because I can look into some of your brains and minds. Mert most belátok néhányatok agyába, fejébe, And I know that this question has come up. és tudom, hogy ez a kérdés előjött. You say, Sebastian, if the universe has a cause, Azt mondod, Sebastian, hogyha az univerzumnak van oka, and God created the és universe, Isten teremtette az univerzumot, then who created the God then? akkor ki teremtette az Istent? Who designed the designer? Ki alkotta az alkotót? Some of you have been asking that question. Néhányan már megkérdeztetek ezt a kérdést? I can see some of you have been asking that question. Igen, látom néhányan már igen. Now this question was actually my BA thesis. Ez volt az én egyik szakdolgozatom, ez a kérdés. I don't know if I have come to an answer, Nem tudom, hogy találtam-e választ, but I want to share some of my thoughts with you de szeretném megosztani veletek néhány gondolatomat. to say that this is actually not an objection to the existence of God. Hogy bemutassam azt, hogy ez valóban nem ellenvetés Isten létezésére. Where did God come from, people say? Emberek azt mondják, honnan jött az Isten? You see, the notion is, A gondolat az, if the universe had an external cause for its own existence, hogyha az univerzumnak van egy kívülről jövő oka a saját létezésére, then that external cause, akkor ez a kívülről jövő ok, being God, azaz Isten, also needed to have a cause. az Istennek is kell, hogy legyen egy oka. And this cause and effect, cause and effect, cause and effect, És az az okozat, it follows into infinite past. a végtelen múltig vissza fog menni. Now, I was actually surprised Nagyon meglepődtem, that I read this argument hogy a következő érvelést olvastam. in a person's book whose name is Richard Dawkins. Richard Dawkinsnak a könyvében. He is actually one of the leaders for the atheist movement. Ő most az egyik vezető az ateista mozgalomban, And he was actually using this objection és ő ezt az ellenvetést használta, as his central objection to why God does not exist. mint központi érvelésként arra, hogy Isten miért nem létezik. And to be honest, És őszintén szólva, when I was reading it, amikor ezt olvastam, I thought that his central objection is going to be something extraordinary. azt gondoltam, hogy az ő központi ellenvetése valami rendkívüli lesz. And it was this. És a következő volt. So let us see. Nézzük meg. I'll try to be brief here. I'll try to be brief, short. Megpróbálok nagyon rövid lenni. The moment you ask the question, A pillanat, amikor megkérdezed a kérdést, then who created God? akkor ki teremtette az Istent, That is the moment az a pillanat, you realize amikor felismered, that there needs to be an explanation that is internal, external, and not internal. az a pillanat, amikor elismered, hogy szükség van egy olyan magyarázatra, ami külső, kívülről jön, és nem belülről. Because you realize that nothing cannot create anything. Mert felismerted azt, hogy a semmi nem tudja megteremteni a valamit. The universe cannot be a brute fact because you know that your elephant is not a brute fact. Az univerzum nem lett egy szimpla tény, mert tudod, hogy az elefánt a szobádban az sem egy szimpla tény. When you ask where did God come from, És amikor azt kérdezed, hogy Isten honnan jött, you are actually saying that there needs to be an external cause. akkor azt mondod, hogy szükség van egy kívülről jövő okra. Because you realize that this universe could not have come into existence out of nothing.
Mert észrevetted, hogy az univerzum a semmiből nem jöhetett létre. But this is what the atheist is trying to disprove and not prove. És ez az a dolog, amit az ateisták megpróbálnak cáfolni. The very question you say, but where did this external cause come from? A kérdés, amit mondasz, hogy mindez honnan jött, Actually dismantles atheism. ez igazából leszereli az ateizmust. And I found this statement to be fascinating. És ezt az állítást nagyon lenyűgözőnek tartottam. Kent Hovind said this. Kent Hovind a következőt mondta. Time, space, and matter Idő, tér és anyag. is what is also called a continuum. Ezt úgy is nevezhetnénk, mint egy kontinuumot. You need to have all of them together. Mindre egyszerre van szükséged. You need to have all of them to come into existence at the same moment. Mindegyiknek ugyanabban a pillanatban kellett létrejönni. Because if there were matter but no space, Mert hogyha volt anyag, de tér nem, the question is, akkor a kérdés az, where would you put the matter? hova rakod az anyagot? And if there were matter but no time, De hogyha van anyag és nincs idő, the question you ask akkor a is, kérdés, amit megfelteszel, when would I put the matter itself? mikor helyezzem el az anyagot? You cannot have matter, space, and time Nem lehet anyag, tér és idő independently. függetlenül egymástól. They must come into existence simultaneously. Ezeknek összehangoltan egyszerre kellett létrejönniük. And did you know that this is what the Bible says? És tudtátok, hogy a Biblia is ezt mondja? Not only science, but also the Bible. Nem csak a tudomány, hanem a Biblia is. In the beginning, Kezdetben, what is that? mi hogy szól? Mi van ott? Time. Idő. In the beginning, God Kezdetben Isten created the heavens, megteremtette az eget, space, azaz a teret, and the és a earth. földet. Time, space, and matter. Idő, tér és anyag. This means Ez azt jelenti, that when we ask, hogy amikor azt kérdezzük, what came before God, mi jött Isten előtt, is actually an illogical ez question. egy logikátlan kérdés. Because it implies that there was time before God. Mert az azt feltételezi, hogy Isten előtt volt idő. But if there was time, De hogyha volt idő Isten előtt, there was also matter and space. akkor volt anyag és tér is. But that cannot be the case. De ez nem lehet a helyzet. When God created time and space Amikor and Isten matter. teremtett, akkor ő megteremtette az időt, a teret és az anyagot. In the beginning, time, matter, and space came into existence. Kezdetben az idő, a tér és az anyag létrejött. So if time is finite, Szóval, hogyha az idő az véges, and we could say that there was no such thing as time, és mondhatjuk azt, hogy volt olyan is, hogy there was no. there was a moment when there was no time. I know it's Tehát, hogyha azt mondjuk, hogy volt egy olyan idő, amikor nem volt idő, but even moment implies that there was time, but you understand what I mean. szóval értedek, hogyha azt mondjuk, hogy volt egy olyan időszak, amikor még nem volt idő, You cannot apply the law of causality to God. akkor az okozatiság törvényét már nem tudod Istenre alkalmazni. That God needs to be the first ultimate cause. Ennek az Istennek kell lenni az első, végső, teljes oknak. Because if there is no time, Mert hogyha nincs idő, there is no law of causality. akkor nincs okozatisági And if törvény. there is no law of causality, És hogyha nincsen okozatisági törvény, then the one who created it must be the first ultimate cause. akkor az, aki teremtett, őneki kell lenni az első igazi oknak. And at the end of the day, És annak végén, if you assume that God came from something else, ha azt feltételezed, hogy Isten valami másból jött, you are assuming a limited God. akkor egy ilyen korlátolt Istent feltételezel. I don't worship a limited God. Én nem egy ilyen korlátolt, limitált, behatárolt Istent imádom. I worship the Almighty God, Én a mindenható Istent imádom. as He has revealed Himself in the Bible. Ahogyan ő megmutatta magát a Bibliában. So this objection, where did God come from? Szóval ez az ellenvetés, hogy honnan jött az Isten, You cannot use it. ezt nem lehet egyszerűen használni. Because if there was no time, you cannot apply the law of causality. Mert hogyha nem volt idő, akkor az okozatisági törvényt nem tudjuk And if there alkalmazni. is no law of causality, És hogyha nincsen okozatisági törvény, then God could not have been caused by something else. akkor Istent nem kell, hogy valami más okozza. So you have three alternatives to choose from. Szóval 3 alternatívánk van, amiből választhatunk. I'm not going to force you.
Nem fogok semmit sem rátok erőltetni. I'm just going to tell you that this is what science has been teaching and this is the conclusion. Én csak megmondom nektek, hogy ez az, amit a tudomány tanít, és ez a következtetés. So, first alternative. Az első alternatíva, választási lehetőség. Nothing created the universe. A semmi teremtette az univerzumot. Is that a logical conclusion? Ez egy logikus következtetés? I don't think it is. Nem gondolom. Number 2. Második. The universe is eternal. Az univerzum végtelen. But this is neither true. De ez sem igaz. Because we have understood that the universe had a temporal beginning. Mert megértettük, hogy az univerzumnak volt egy meghatározott kezdete. Science shows us the opposite. A tudomány az ellenkezőjét mutatja. Instead, the universe had a cause. A tudomány azt mutatta, hogy az univerzumnak volt oka. But there, science stops. Kezdete, és aztán itt a tudomány megáll. And here we need to go into philosophy. És itt kell belelépnünk a filozófiába. And since there was no time, És mivel nem volt idő, there's no law of causality, nincs okozatisági törvény. that cause could not have been caused by something else. Azt az okot nem kellett, hogy valamilyen más ok okozza. That cause is itself is eternal. Ez az ok önmagában örökkévaló. Something is going to be eternal. Valami örökkévaló lesz. You choose. Universe, Te választasz univerzum, you go for it. hajrá! And science says the universe had a beginning. A tudomány azt mondja, hogy az univerzumnak volt kezdete. And I believe that if we follow the argument where it leads us, És én hiszem azt, hogyha követjük evidence. a bizonyítékokat, ahová is vezetnek bennünket. I believe that the evidence of modern cosmology gets us to the cause which is eternal. Én hiszem azt, hogy a modern tudománynak a bizonyítékai elvezetnek bennünket ahhoz az okhoz, ami végtelen. The Bible says, A Biblia azt mondja, most pedig megjelentette a profétai írások által az örök Isten parancsolata szerint a hitben való engedelmesség véget minden pogányoknak tudomására adatván. when I say that God is eternal, Amikor azt mondom, hogy Isten örökkévaló, I am not pleading any case. akkor nem erőltetek rá semmilyen dolgot. You see, atheists, Az ateisták before modern scientific discoveries, a modern tudományos felfedezések előtt, they were all claiming that the universe is eternal and that's it. ők mindannyian azt állították, hogy az univerzum végtelen és ennyi. And because it's eternal, there's no need of God. És mivel az univerzum végtelen, ezért nincsen szükség Istenre. So this is not at all special pleading that God is eternal. Szóval nincsen semmi különleges abban, hogy azt mondjuk, szóval nem kell azt hinnünk, hogy Isten végtelen. Do I understand what it means that God is eternal? Megértettem azt, hogy mit jelent az, hogy Isten örökkévaló? No, Nem igazán. not at all. Nem igazán. Because our minds are finite minds. Mert a mi agyunk az véges agy. We cannot understand the eternal. Nem tudjuk megérteni a We végtelen. can only understand the small things. Csak a kis dolgokat tudjuk But that megérteni. is enough. De ez elég. And we will have an eternity to understand eternity. És aztán majd lesz egy örökkévalóság, amikor megérthetjük az So örökkévalóságot. as our conclusion, Szóval végkövetkeztetésként this is what we find. ez az, amit megtaláltunk. That when you take all of these things together, Amikor ezeket a dolgokat összeadjuk, the cause that caused the universe to come into az existence ok, ami okozta az univerzum létezését, needs to be a sufficient first cause. annak egy elégséges első oknak kellett lennie, It is a spaceless. tér nélküli. Why is it spaceless? Miért tér nélküli? Because there was no space at the time. Mert nem volt akkor még tér. Neither was there. It's a timeless being. Idő nélkül is, mert még nem volt idő. It's a materialess being. Anyagtalan. It's a non-physical being. Nem fizikai lény. And it's an all-powerful being. És a leghatalmasabb lény. You say, why it is an all-powerful being? Miért a leghatalmasabb? Imagine Csak képzeld el, creating out of nothing something. hogy a semmiből valamit teremtesz. Imagine that. Képzeld el ezt. What does the Bible say? Mit mond a Biblia? God Isten said, szólt. let there be light. Legyen világosság. And there was light. És világosság volt. God only said and it was done. Isten csak szólt, és meglett. Isn't that a powerful being? Ez nem egy hatalmas lény. And as we take all of these conclusions together, És ahogy ezeket a következtetéseket összetesszük, I think it does sound én úgy gondolom, hogy ez úgy hangzik, as it is would be God.
mint hogyha Isten lenne. Let us quickly read some of this quotes from modern cosmologists. Egy modern kozmológustól olvasunk egy idézetet, amely így szól. Pályakezdő kozmológusként 20 évekkel ezelőtt meggyőződéses ateista voltam. Legvadabb álmaimban sem gondoltam volna, hogy egy nap könyvet írok annak bemutatására, hogy a zsidó-keresztény teológia központi témái valójában igazak, és egyenesen következnek a fizika törvényeiből, ahogy ma is ismerjük azokat. Kénytelen voltam erre a következtetésre jutni, a fizika általam tanulmányozott ágának megcáfolhatatlan logikája alapján. Absolutely amazing. Lenyűgöző. We can go over this. And let's read this. This is my favorite. Ez a kedvencem, ezt is olvassuk el. This is my favorite. A tudós számára, aki az értelem erejében hitt, a történet úgy végződik, mint egy rossz álom. Megmászta a tudatlanság magaslatait, és ott van, hogy meghódítsa a legmagasabb csúcsot, felhúzza magát az utolsó sziklán, és egy csapat teológus üdvözli, akik már évszázadok óta ott ülnek. Here you are. Itt vagyunk. This is what you can choose from. Ez az, amiből tudunk választani. I'm not going to force anyone. Nem erőltetem egyikötökre sem. All I'm saying is that I am on a journey. Mindaz, amit mondok, hogy én egy utazáson veszek részt. And I invite you to come with me on that journey. És meghívlak téged is erre az utazásra. To discover the meaning of life. Hogy felfedezzük az élet értelmét. And we started where we started. És ott kezdjük, ahol a kezdet. The beginning of the universe. Az univerzum kezdeténél. And I believe that not only the Bible, és én hiszem azt, hogy nem csak a Biblia, but modern scientific discoveries hanem a modern, tudományos felfedezések are shedding extreme beautiful light gyönyörű fényt árasztanak on this central pillar ezen a központi témára, that God and the cause being God created it. ami úgy szól, hogy Isten, aki az ok volt, ő teremtett. And tomorrow we are going to continue. És holnap folytatni fogjuk. We are going to see why the universe is complex. Megnézzük, hogy az univerzum miért olyan összetett. And we are basically asking ourselves the question. És megkérdezzük magunktól a kérdést. Which of the two worldviews are more plausible? A két világnézet közül melyik a valószínűbb? Theism? Teizmus? God did it? Isten csinálta? Or atheism? Ateizmus. You be the judge. Ti lesztek a bírók. I go with theism. Én a teizmussal tartok. Let us pray. Imádkozzunk. Father in heaven, Mennyei Atyánk, we are so thankful that you have opened up your second book to us. annyira hálásak vagyunk, hogy felnyitottad a te második könyvedet számunkra. The book of nature. A természet könyvét. And thank you, Father, that although we are so incapable of actually understand all of these sophisticated things, És köszönjük, Atyánk, hogy noha annyira képtelenek vagyunk, hogy ezeket a szofisztikált dolgokat megértsük, Father in heaven, we are more than humbled to see Atyánk, alázatosan látjuk, what a powerful being you are. hogy milyen hatalmas lény vagy. Father, as we are beginning our journey to understand what life is all about, Atyánk, ahogy elkezdjük ezt az utazást, hogy megértsük, hogy miről szól az élet, may we come close to you. add, hogy közel jöhessünk hozzád. Help us to start to reason and start to think about life. Segíts, hogy elkezdjünk gondolkodni az életről. And we pray És azt imádkozzuk, as we start this journey, ahogy elkezdjük ezt az utazást, may we see you. add, hogy láthassunk téged. And may we see that there are reasons to believe, És add, hogy láthassuk, hogy van ok a hitre. and that it is not foolishness És ezek nem butaságok, nem bolondságok. to believe in you. Azaz, nem butaság hinni benned. Father in heaven, bless all of us as we are going to eat soon, Menj, Atyánk, áldj meg bennünket, ahogy hamarosan enni fogunk, and lead us in this week. és vezess bennünket ezen a héten. We pray in Jesus' name. Jézus nevében imádkoztunk. Amen.